Sziasztok! Itt vagyunk a Promover első professzionális parkfenntartó nyílt napján, ahol profi Husqvarna és Segway robotfűnyíróink mellett bemutatunk számos olyan egyéb gépet is, amelyek érdekesek lehetnek azoknak az önkormányzati vagy kommunális professzionális felhasználóknak, akik nagy területeket nyírnak. Elhoztuk a Husqvarna márkának a teljes akkumulátoros szortimentjét, a kézigépektől kezdve akár a nagyobb ráülős gépekig, illetve a robotfűnyírásban is a kisebbtől a nagyobb parkfenntartó Husqvarna robotokig bezárólag. Ha már robotfűnyírás, akkor elhoztuk a Segway márkának is azokat az ipari gépeit, melyek nagy területekre valók, akár ipari extenzív gépfelületekre. Nagyon sok olyan gépet is bemutatunk, amelyeket itt a parkban kipróbálhatnak vásárlóink, akkumulátoros zero turn-t, az Ariance-től például. Az AS motornak a speciális magas gazvágó gépeit, a Sherpát, ami az egyik legkedveltebb típus, és a Tárt, ami pedig a legújabb távvezérelt Heveder talpas gépünk. Emellett szintén akkumulátoros szortimentből itt van még a Rajmo Torpedo, ami a leglaposabb ilyen távvezérelt gép, rézsükre, napelemparkok nyírására való. A ráülős gépek közül Husqvarna Riderrel is készültünk, ami egy törzscsuklós, elsővágóasztalos gép. Hoztunk olyan különleges kommunális gépeket is, mint a Tilburger seprőgépek például, vagy pedig a Remarque ágdarálók, amelyek szintén nagyon kedveltek az ipari felhasználók körében is. Ha nem tudtál eljönni erre a nyílt napra, akkor keresd minket, szívesen kivisszük neked a saját területedre ezeket a gépeket, ahol kipróbálhatod valós körülmények között mindenféle költség és kötelezettség nélkül.